Halló, jó estét! Újságban olvastam hirdetésedet. Igen, szia, Csilla vagyok, ez egy erotikus jellegű hirdetés, nálam a szélóra 7000 forintba kerül, ebben a túlfrancia normál szex is egy darab aktus van, és amit vállalunk extrának, az a testre élvezés 2000 forint, és a popó ami 4000 forintba kerül. És hogy nézel ki? 19 éves vagyok, barna hajam, barna szemem van, 1,65 magas vagyok, 56 kg, 85 a mellbőségem, és teljesen borotvált vagyok. Ő azt meg lehetne oldani, hogy ketten volnánk az unokatestvéremmel? Bevállalnál minket? Két férfit nem vállalok, csak egy személy. Értem. Egy személy. Esetleg úgy, hogy a tervel végzek, vagy a barátokkal, vagy nem tudom, és utána érted egyszerre, kettőt nem. Nem is más olyant, aki bevállal? Minket kettőnket egyszerre? Nem tudom. Nem így Én szeressük. tudom. Barátnőd is van ott, nem? Már egyszer voltam fenn. De ott lakik veled, nem? A szegedi hitet is már nem aktuális, hogyha azért telefonáltál. Aha, értem. Én már nem vagyok Szegeden, az nem aktuális. És házhoz lehet felmenni, vagy találkozunk valahol? Én nem vagyok már Szegeden, én most már Győrben vagyok. Jó, értem, én átutazó vagy? Én már nem leszek Szegeden, a szegedi hitetésem már nem aktuális, én nem fogok Szegeden dolgozni. Értem, akkor köszönöm szépen, szia! Sziasztok!